1990 és 2010 között az egyéni jelölteknek 750 kopogtató cédulát kellett összegyűjteniük ahhoz, hogy indulhassanak a választásokon. Most már csak 500 darab aláírás szükséges. Az új rendszer sajátja az is, hogy egy állampolgár több jelölő szervezetnek is odaadhatja a kézjegyét, ami ugyan kedvez a pártpolitika sokszínűségének, de könnyen kijátszható. Ha a gyűjtés heteiben akár csak jó indulatból aláírtál egy kis pártnak, több mint valószínű, hogy a Nemzeti Választási Irodában más pártok ívein is ott szerepelnek az adataid és az odahamisított aláírásod. Megmutatjuk, hogyan üzérkedtek a szignóddal, és hogy miképpen cseréltek gazdát a fénymásolt példányok. A sokszorosítás megkezdése előtt gondosan elfedték az ajánlóíveken szereplő párt nevét, majd az ív sorszámát, illetve adott esetben az aláírásgyűjtő állampolgár nevét és aláírását. Ha mindez megtörtént, akkor kellő mennyiségű fénymásolatot készíthettek, melyeket a későbbiekben elcseréltek vagy pénzre váltottak. Ha a kis pártok nem rendelkeztek megfelelő humán erőforrással, akkor felvették egymással a kapcsolatot, majd megegyeztek néhány számban, a helyben és a módszerben. Nem bonyolódtak erkölcsi válságba, a cél ugyanis szentesítette az eszközt. Az országos listán az a párt szerepelhet, amely 9 megyében és Budapesten legalább 27 egyéni választókerületben állított jelöltet. Ha egy kis párt ereje pontosan ennyire futotta, akkor 149 millió forintot kapott készhez, amivel gyakorlatilag egyáltalán nem kell elszámolniuk. A csere után csak az adatokat és az aláírásokat kellett átmásolni. A furfangosabb pártok ügyeltek arra, hogy a sorrend ne egyezzen az íveken, ezért 8 részre vágták azokat, és kártyapaklikként adták tovább egymásnak. A Nemzeti Választási Iroda tétlensége 7,3 milliárd forintba kerül az adófizetőknek, márpedig a visszaélések egyértelműek. A választási rendszert összegezve 2 következtetésre juthatunk. Az állam továbbra is arra kondicionálja az embereket, hogy csalással érjék el céljaikat. Vagy mindez tökéletesen megfelel a kormányzatnak? Talán többeknek megéri az, ha az új alternatívákat fenntartásokkal fogadják majd az emberek.